3 dalt próbáltak tegnap a srácok. Te ismered ezeket, Robi? Hát igen, hogyne, persze. Hát a feldolgozott számokból 2 nagyon régi. Az első és a második, a harmadik az pedig úgy látom, hogy az egy új fejlesztés. A Dolgoz munkacímet viselő dal, az egy igazi klasszikus, már legenda, mondhatnám. Ezt a fiúk minden koncertre vitték eddig magukkal, és hát úgy hallom, hogy új hangszerelést kapott, de megőrizve az eredeti dallamát, ízét, színeit, erényeit. És dolgozom, keményen, nincs hő, hegyénem, a munka, felszabadít. Igen, hát a tűnjetek el demokraták, hát az is egy nagy kedvenc volt akkoriban. Szóval erős dal, feszes ritmus, jó váltásokkal. Úgy hallom, hogy az új hangszerelés egyáltalán nem csorbította a szépségeit. Békén engedménye, húsz fel, ne rács le, ne szívd a véremet, nincsen közöm hozzá, hagyd békén engedme, tűneteken demokraták, nincs szükségünk rátok, vagy benzínes üvege, hullanak majd rátok. Ez Bruder, hát igen, ez nekem ez újdonság. De persze, hogyha nekem az, akkor mindenkinek az. Úgy érzem, hogy nagyon sokan fogják szeretni, főleg a fiatalok. Erős. Erős üzenete van. Nem, de egyszerűen könyvbe lábad az embernek a szeme, és hát lüktet, de pont annyira, mint ahogy a fiúktól ezt elvárjuk természetesen. Hát őszintén remélem, hogy nem hagyják abba a munkát, a muzsikusok dolgoznak, és igen, hát izgatottan várjuk a folytatást. De hull a vérem, mint a víz, gyere, hozzék, basz oda, nácik, lipsik, demokraták, perzselik a kies hazát, rühes kutyák ugatnak, húson